Göbl Gábor rockzenész, marketing és sportrendezvényszervező vagyok. 41 éves, egy gyermek édesapja. 1969 óta élek Sopronban. Mobidikes pályafutásom mellett több mint 10 éves vezetői tapasztalatot szereztem az e-sport világában. Sportvezetői pályafutásomat a soproni Postásnál kezdtem, majd 6 éven át a Matáv Sopron labdarúgó klubot irányítottam. Szeretett klubom ezen időszak alatt legsikeresebb sportszezonjait élte. Magyar bajnoki 5. helyezés, magyar kupa győzelem, nemzetközi kupa részvétel. Családi gyökereim és a történelem ismereteim okán oltva vagyok a hazafias szellemiséggel. A 2006-os őszi forradalmi eseményeket testközelből szinte céltáblaként éltem át. A rendkívüli helyzethez viszonyuló fideszes politika azonban ráébresztett, hogy a polgári párt nem megfelelő módon képviseli a nemzeti érdeket, mert megalkuvó módon asszisztál az MSZP-SZDSZ rezsim hazánkat tönkretevő, magyarságot megalázó kormányzásához. 2007 óta dolgozom az alulról szerveződő Jobbikban, amely mozgalom mára Magyarország második legerősebb politikai tényezővévé vált. A 20 év, amit magunk mögött hagytunk, nem rendet, jólétet hozott az ország számára, hanem szolgaságot, hazugságot és az intézményesített korrupciót. Elég volt az elmúlt 20 év zsákutcájából, elég volt a mutyizó politikusokból. Mellébeszélés helyett radikális változásokra van szükség. A szavazófülke magányában ítéletet mondhatunk, és valódi változásokat kényszeríthetünk ki. A Jobbik, a haza sorsáért felelősséget érző mozgalomként tiszta erővel már most is készen áll a kormányzásra. Eltöröljük a politikusok mentelmi jogát, adó- és járulékcsökkenést hajtunk végre. A devizahiteleseket megmentjük a kilakoltatásoktól, megemeljük a bankok nyereségadóját, felszámoljuk az állami korrupciót. Az energiaszektort nemzeti tulajdonba vesszük, csökkentjük a lakosságot terhelő közüzemi díjakat. A tisztességes piaci verseny kialakításának céljából megadóztatjuk a multinacionális cégeket és megszüntetjük állami támogatásukat. A szociális segélyek kifizetésének feltételét a munkaképesek körében közmunkához fogjuk kötni, a segélyek kifizetését kártyarendszeren keresztül szabályozzuk úgy, hogy a támogatásból csak hazai gyártású fogyasztási cikkeket vásárolhassanak a rászorulók. Megakadályozzuk termőföldjeink külföldi kézbe kerülését. A szabályzók módosításával felsegítjük a padlóról a magyar gazdákat. Megerősítjük a rendőrséget, vidéken felállítjuk a csendőrséget. Igazságos jogszolgáltatást teremtünk. Az elszakított területeinken élő nemzettestvéreink számára megadjuk a magyar állampolgárságot. Április 11-én szavazzon az új erőre. Támogassa a Jobbik Szent Koronára esküdt tévő soproni jelöltjét, hogy megvalósulhasson a számonkérés, és felvirágozzon a gazdaság, a közjó. Magyarország végre újra a miénk, magyaroké lehessen.